Sziasztok! Hoztam nektek a márciusi haul videót. Ez egy nagyon hosszú videó lesz, mert rengeteg termék van itt mellettem. El is kezdem azzal, ami közelebb van, vagyis kezdjük azzal, hogy volt egy Notinós rendelésem. 4 dolgot rendeltem a Notinótól, mégpedig hajápolási termékeket és más egyéb cuccot. Szóval, ezt a 2 terméket rendeltem a Notinótól, annak a fodrásznak a videói alapján, akit betettem közösségi oldalra, és hogy nézegetem a videóit, és egész érdekes és használható tippjei vannak. Rendeltem egy hővédősprét, mert nekem van egy kallosom. Van egy kallosz hővédőm, de én nem igazán bízok ebben a 300 forintért lehet venni, vagy max 5-ért. Ezt a kallosz hővédőt most ezt használom, már nem sok van benne, de úgy voltam vele, hogy mivel mondja a csaj, hogy a 800 forint 1 kiló balzsam, ne várjunk tőle csodákat, mert nem lesz benne annyi hatóanyag. Ugyanígy vagyok a kallos termékekkel, hogy ugye ezeket is nagyon olcsón be lehet szerezni, és nem vagyok benne, hogy biztos, hogy tényleg használ is. Úgyhogy most, mivel mondta is, hogy a professzionális termékekből sokkal kevesebb kell, mint azokból, amiket ilyen 800 forintos áron meg tudsz venni, ezért megvettem a L'Oréal Professional Art Fill hővédőspréjét, ez a neve. Ez egy hővédőspré, nem tudom milyen extrákat ír még, magyarul egy betűt se, nagyon jó. Hát ez ilyen, van rajta egy ilyen kis logó, nem tudom, hogy fog-e látszódni a kamerába. Ez ilyen, hogy nem kell levágni a hajadat, logó. És szerintem tök jó lesz. Egyébként 190 millis, és ilyen 5000 forint környékén van. Viszont nagyon sokáig elég. Hát a kalloszt is már 1000 éve használom, mert én hajszárításhoz is szoktam használni, és még mindig van benne, szóval nagyon sokáig jó lesz. Aztán a másik, amit rendeltem, egy párataszító, szöszösödés gátló 400 millis, tehát ez egy ekkora. Ugye ekkora egy sima száraz sampon, és ez meg ekkora, szóval ez tényleg ilyen professzionális fodrászos cucc. Ez is ugyanúgy a L'Oréal Professional-től az Anti-Freeze, ez a neve. Ez az Anti-Freeze, milyen is ez? Várjatok, erre rá van írva, mert már egyszer elolvastam. Termék fixáló spré, 24 órás antisztatikus párataszító és szöszösödés gátló hatással. Szóval ez egy fixáló, vasalás előtt kell ráfújni a hajadra, és elvileg nem fog begöndörödni úgy, mint az enyém. Tegnap kivasaltam, és reggelre tök hullámos volt. Úgyhogy ezt ki fogom próbálni, ez egy 400 millis kiszerelés, szerintem baromi sokáig elég lesz, ez is ilyen 5000 forint környékén volt, úgyhogy ezt a 2 hajápolási terméket rendeltem a Notinótól, plusz 2 darab Catrice terméket, az egyik az új, ez az All Over Glow tint, ez egy fényes, hát ilyen folyékony highlighter, meg a szádra is kenheted, meg a szemedre is kenheted, ez egy ilyen mindenhova kenhetett cucc, legalábbis a leírás alapján az, és nem tudom, hogy mennyire lesz jó. Hol van? Itt van. Itt van, és ez egy ilyen, hát én highlighter helyett, vagy folyékony highlighternek vettem, majd meglátjuk, hogy mennyire lesz jó. Ez az előző swatchom, ez már meg van száradva. Pici fényt ad, úgy nem vágom hanyat magam tőle, szóval ez nem lett egy olyan nagy szám szerintem, pedig ezt most masszíroztam, meg rázogattam, meg már mindent csináltam vele. Majd kipróbáljuk élőben, hogy milyen. Nem rossz, mert gyorsan megszárad, de nem ad olyan nagy fényt, mint ahogy én ezt szeretném. Úgyhogy majd kipróbáljuk szemre is, szájra is, meg mindenhova egy élőben. Aztán megvettem a Catrice Matte Pro inkét a 0-10-es árnyalatban. Ebből nekem van egy, amit nagyon szeretek, és az alapján vettem meg ezt. Nekem egy ilyen
ilyen színű, tehát az enyém az rózsaszínebb, ez meg egy nódosabb színű. Nem mondanám barnának, inkább csak nódosabbnak. Úgyhogy most megvettem egy ilyen árnyalatot is belőle. Tetszik, ez van most a számon. Egy ilyen nódosabb, nem ilyen rózsaszínű feelingű, tök jó. Én nagyon szeretem, igaz, hogy kopogósra szárad, de kényelmes, tehát, és nehezen kopik, pedig ezzel én már most ittam is, úgyhogy egész jók ezek a matt rózsai a Catrice-nek. Úgyhogy ezt rendeltem még. Aztán, közben ezt beteszem a fiókomba, hogy férjek. Aztán jön ilyen mindenhol vásároltunk című sztori. Rossmann. Vettünk ilyen folyékony szappant, ezt Rossmann med után töltőt. Most ez van a folyékony szappan adagolóban. Ennek nagyon finom illata van, és hát már ebben nem sok van. Ennek nagyon finom ilyen púderes tisztaságszaga van. Úgyhogy ez most nekem nagyon tetszik. Ugye mindig újra szoktam tölteni a kis szappantartót, és most ezt vettem. Aztán szintén Rossmann, megvettem egy vattapamacsot, ugyanúgy 140 darabos, mint a Lidl, de arra voltunk apával, és kezd elfogyni, már csak valami két darabom van, úgyhogy ez most már megy is a helyére. És szintén nagyon tetszett a múltkor ez a kollagénes maszk, ezt is megvettem a Rossmannban. Nekem nagyon tetszett, jó érzés volt, csodát nem tett, de ilyen kis csillezéshez tök jó, úgyhogy vettem belőle egyet. Azért nem vettem mindjárt meg az egész Rossmann, de vettem belőle egyet. Ez nem Rossmann. Amit most vettem a Rossmannban, Ildikó Beauty-nál láttam, remélem tetszeni fog életem párjának, ezt a laktovites testápolót, regeneráló testápoló, az van ráírva erre a laktovitre. Na, ezt láttam nála, ezt meg megláttam a Rossmannban. Én ezt kézkrémnek vettem, nagyon kíváncsi vagyok rá. 1500 forint volt, azt hiszem valami akcióban volt, és nagyon jó áron van, mert hogy ez 400 ml-s pumpás adagolója van, ami ugye nekünk itt az asztalon nagy szokás, hogy van mindig egy ilyen pumpás kézkrém, testápoló, és ehelyett vettem, mert az már fogyóban van, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek rá, remélem bejön. Kíváncsi vagyok az illatára is, meg hogy mit tesz. Amit ígér az az, hogy mit ígérsz? Hát azt írja, hogy a laktovit testápolók protein kálciumot tartalmaznak, melyek biztosítják a tej legjobb tulajdonságai, behatoljanak a bőr legmélyebb rétegeibe, hidratálják belülről, táplálják azt. Innovatív kapszula technológia működésének köszönhetően életciklusa három szakaszában táplálja a bőrt. Az eredményet szemmel lát, hatóan élettel teli bőr. Nekem tetszik, így a kiszerelése is, és aztán ebből van még egy ilyen olajos verzió, ami lacto oil, nem tudom milyen lesz, ez meg ugye lacto urea. Én megvettem mind a kettőt, mandula olaja van benne, protein és kálcium, ugyanaz a szöveg van rajta, tápláló olajok vannak benne, kalcium kombináció, szóval sok mást nem ígér, mint a másik. Remélem, hogy jó lesz, remélem, hogy jó illata lesz, biztos, hogy el lesz használva, mert ha ki van téve az asztal, akkor el van használva. Halleluja, hogy ezt én felfedeztem. Aztán vettem kettő csomag betétet a Rossmannba, én szeretem ezt a Libreszt, ezt szoktam általában venni. Most nézelődtem ott, hogy vegyek Rossmannosat, de igazság szerint egy ezressel, százassal lett volna olcsóbb, úgyhogy úgy döntöttem, hogy nem, mert ez jól ragad, nem csúszkál el, nem mozog el, jó áron van, úgyhogy majd egyszer kipróbálom a Rossmannosat is, valamikor. Vettem öblítőt, kettőt, kokkolinót, ezt én még nem láttam, ez valami új illat, rózsa és mit tudom én milyen illat? Linium? Parfüm van benne, mindent ígér, nagyon finom púderes illata van, és nem fogtok nevetni, ugye, de a másik, amit vettem, haj, nagyon jó illata van, egy picit ilyen rózsás, de nem az a gej rózsa, hanem ilyen, erre apa azt mondaná, hogy bip. Szerintem azt is fogja mondani, hogyha jön. Ezt leteszem az asztal mellé, mert
Nincs annyi helyem. És a másik, amit vettem, tényleg ne nevessetek. Tudom, de tényleg, de. Már vettem mostanában mást is, szóval nekem ezt még nem übereli mindig semmi, úgyhogy megint vettem egy ilyet. Jó áron volt, ezt a 100 forintosba vettem, nem a Rossmannba. Nem tudom megmagyarázni. Végig szagoltam az összeset a 100 forintosba, és ez emellett a kettő mellett döntöttem, úgyhogy sajnálom, de megint van egy fehér kokolinom, ez van. Plusz vettünk, ezt már használatban van, ezt nem most vettük, hanem hónap elején vagy menet közben. Ez egy kokkorinós, ilyen ultimate keres, sűrítményes öblítő. Az illata nagyon finom, nagyon jól benne marad a ruhákba, tényleg jobb egy kicsit, mint a sima kokkorinó. Viszont nem szeretem ezt a csőrös kiszerelését, mert baromi nehéz, ilyen furi csőre van. És a múltkor sikerült mellé öntenem a mosógép adagolója mellé, úgyhogy törölhettem le az egész mosógép ajtót meg, mert nem jól tartottam ezt a csőrét. Nekem ez annyira nem szimpatikus a kiszerelése, viszont az illata baromi jó, és nagyon szépen megmarad, és cuki terepszínű ruhája van a kokkolinónak. Ezt használjuk, ez már csak félig van, úgyhogy tök jó. Aztán szintén 100 forintos, vettem kettő trisót. Ezt én munkásruhákhoz használom, és konyharuhákhoz. És mivel a 100-as felé ritkán járok, vettem inkább kettőt, hogy legyen. Aztán vettem csokit apának. Egyet vettem. Vadász csokit. Kettő vadász csoki. Nagyon cuki. Vettem neki. Itt is hagyom az asztalon. Elmegyek érte, várjatok. Vettem alufóliát a Rossmannban, de ezt most az élőben fel is avattuk, mert ez ilyen nagyon jó kis tépődobozban van, nem tudom, jól mutatom-e. Nem tudom, hogy fog-e fókuszálni a kamera. Egyébként ez a doboz tök jó, mert ugye ilyen tépődobozban van, de én nem használom az alufóliát, megmutatom csak a dobozt. Ez egy 30 méteres alufólia. Nagyon jó, hogy dobozban van az alufólia, mert nem nyomódik meg, nem sérül meg, így nem lesz vele probléma, úgyhogy ez nagyon like a Rossmannnak. Lehet, hogy rá fogok szokni erre a 30 méteres fóliára, 1500 forint volt, úgyhogy lehet, hogy rá fogok szokni. Majd meglátjuk, hogy bírja, mert ha megütöm véletlenül, és dobhatom ki az egész fél tekercset, akkor nem fogok rá szokni. 20 métereset szoktam menni, ezt én jobban szeretem. Plusz, az időbe vettünk egyik nap összes. Egy 5 literes formilos mosószert. Én nagyon szeretem a formil mosószereit, mert olcsók, nagy kiszerelés, az én pólóimból kihozzák a szennyeződést, ami meg tényleg olyan brutál retek, azt meg trisóval megküldöm. Fele mosószer, meg egy kanál trisó, ami ilyen adagoló kanál, és úgy mosom, szóval nekem tök mindegy, hogy milyen mosószer van, igen, ezt már kezdi lepni a por, mert letettem, hogy még nincs rá szükség. 100 mosásra elég, én szeretem, és akcióban volt, úgyhogy ezzel most el leszünk látva egy darabig. Aztán, amit kipróbálok, és lehet, hogy veletek együtt élőben, vagy csinálok róla videót, nem tudom, vettem egy Swiffert, egy ilyen Swiffer kitet. Ez egy... Elvileg magához vonza a port, meg a cicaszőrt is, és nagyon kíváncsi vagyok, mert hogy cicaszőröm is van sok, meg porom is van sok. Ezt ki fogom próbálni, mert nagyon kíváncsi vagyok rá. 1500 vagy 1600 forint volt. Úgy van benne, hogy van benne, itt mutatja, van benne egy nyíl, meg 4 darab ilyen fej. Kíváncsi vagyok rá, nem mondom azt, hogy rá fogok szokni, mert azért annyira nem olcsó, hogy én egy használattal ilyet használjak, de nagyon kíváncsi vagyok rá. Rajta vagy, hogy kell széthúzni, hogy ilyen iszés legyen. Ki fogom próbálni, mert az ilyen szekrénysort takarítani jobb lenne vele, meg az asztalomat átseperni, az ablakpárkányt, szóval kipróbálom. Kíváncsi vagyok rá. Nézegetem már régóta ezeket a Swiffer-es cuccokat, de eddig úgy voltam vele, hogy domestosos rongy, vagy domestosos víz, meg rongyos cső. Aztán, amit még vettem a 100 forintosba, mivel jön a tavasz, és én ilyenkor nagyon pozitív vagyok kertügyben.
vetőmagok. Ugye nekünk van egy fólia sátrunk, és én szeretnék oda ültetni. Vettem 2 paradicsomot, amit úgy fogok megoldani, hogy idebent a lányom szobájának az ablakába fogok balkolládába, vagy kis vödrökbe, vagy fagyis dobozokba, vagy valamibe tenni virágföldet, és itt fogom kihajtatni, és ha már olyan hőmérséklet lesz az a fóliában, hogy ki lehet rakni, minél előbb szeretném kirakni. Aztán vettem 2 kapormagot, mert kapormagot alig lehet kapni, vettem 2-t. Vettem, azt hiszem mindenből 2-t vettem, de nem vagyok benne biztos. Vettem 2 TV paprikát, bácskai fehér étkezési paprika, úgyhogy igen, vettem TV paprikát. Vettem 2 kaliforniai paprika magot. Vettem egy mini paradicsomot, ez alacsony dekoratív növény, balkon ládákban is termeszthető, termése kicsi. Ez a mini paradicsom, nagyon kíváncsi vagyok rá, szerintem lesz ide fönt a teraszon balkon ládába téve. Kíváncsi vagyok, milyen lesz, úgyhogy ezt megvettem. Megvettem 2 fejes salátát, konkrétan jégsalátát. Úgyhogy ezeket a magokat vettem egyelőre, csak azért, hogy legyen, ezeket a 100 forintokban vettem, és remélem, hogy jók lesznek, de gondolom, hogy jó lehet, nem csalódtam még így magban sose. Aztán, amit vettem még, nem tudom mindet megmutatni, mert nem hoztam ide, de egyet-egyet meg fogok mutatni. Szóval... Ki is tettem nektek ide YouTube-ra is, meg kitettem Instagramra is, sztoriba. Mégpedig a Nutriversum kollagén kapszulájából vettem most több dobozzal, mert nagyon jó akcióban volt, ilyen 2890 vagy 50 forintért. Én vettem belőle azt hiszem 4-et vagy 5-öt, plusz vettem kálcium-magnézium-cinket, azt is vagy 5-öt. Nem egy helyről, mert a Nutriversumtól csak Nutriversumos C-vitamint vettem, meg ezt a kollagén kapszulát, meg megint vettem C-vitamint, ezt a Jutaviteset a vitamin nagykertől. Úgyhogy be vagyok tárazva vitaminokkal, mert kollagénből van most azt hiszem 4 dobozom, ezt most kezdtem el, meg C-vitaminból is van utánpótlásom, úgyhogy erre a fél évre, vagy tovább, el vagyok látva vitaminokkal. Én ki szoktam tenni, hogyha találok valami tök jó akciót, hát ha valakinek segíthetek vele. Most is ki van téve a... Vagy már nincs kitéve, lehet, hogy már levettem. Az ecosmeticum.hu akciója. Mégpedig. Mindenféle akciója van. Gyerekápolási termék, kozmetikum, szépségápolás, egy csomó minden van azon az oldalon, és marha jó akcióik vannak, mégpedig. A Mixálnak a termékeire van megint, van egy olyan akció, hogyha 2 plusz 1 akció, ha 2-t veszel, a harmadikat ingyen kapod. És nem ingyen, 1 forintért. Úgyhogy én vettem 3 Mixa lemosót. A Mixa Baby olajos lemosót, mert ez nekem nagyon bejött... arclemosásra. Vettem belőle 3-at, és ugye 2-t fizettem ki, valami 2500 forint volt a 2, és ezért kaptam 3-at. A Rossmannba 1600-ért tudod megvenni, ha nincsen bébikártyád, de mivel nekem nincsen bébikártyám, így 1600-ért tudtam venni. A másik ilyen akció volt a Garniernek a cucca. Ebből is, hogyha 3-at vettél, akkor utána ajándékba adott egyet, vagy ebből 40%-ot, ez valahogy máshogy volt, levonta a 40%-át az árból. Már nem tudom, mert nem most jött a csomag, szóval ebből is vettem 3 arctisztítót, ezt a fehéret, amit én szoktam használni, mert pontfogyóban van, és ez meg mindig kell, és nem romlik meg, és itt sokkal olcsóbban jöttem ki. És 2 a legújabb Garnier micellás vizet, amiben hámlasztó anyag is van. Ez a Garniernek, ez a Gentle Peeling Water All-in-One, tehát ez a legújabb micellás vizük, ebben hámlasztó anyag is van.
Micellás víz hámlasztó hatással, all-in van. A hámlasztó hatású micellás víz eltávolítja a sminket, a szennyeződéseket, és leöblítés nélkül hámlasztja a bőrt. Micellás vizet le kell öblíteni, én ugye sminklemosásra fogom használni ezt is. Már kipróbáltam, és nagyon jó érzést hagy maga után, én szeretem hámlasztani az arcomat, szerintem ez minimális hámlasztást csinál, nekem nagyon szimpatikus, és ezt még itthon most kezdik osztogatni, hogy próbált ki, mert nekem is küldte az egyik ilyen tesztelős oldal az e-mailt, hogy jelentkezzek, de mivel én sose kerülök be, mert nincs elég feliratkozóm, meg így nem tesztelgetek, hanem megvettem, és szerintem ez tök jó. Szemre kell szerintem vigyázni, mert azért sav van benne, és a szemünkre savat így nem nagyon kellene vinni, de nagyon szimpatikus, és baromi jó áron jutottam hozzá, úgyhogy nagyon örülök neki. Itt is van a számlám. 10.190 forintot fizettem az összesért. Úgyhogy nagyon jó áron kaptam meg, azért ezt a hány termék? 8 terméket. Nagyon jó áron kaptam meg, úgyhogy érdemes szétnézni azon az oldalon. Azt hiszem, hogy ennyi. Ez volt a márciusi haul videóm. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Iratkozzatok fel a csatornára, ha tetszett. Ha van valami tippetek valamelyik termékkel, vagy akár használtátok a Swiffert, akkor írjatok nekem, vagy ha van kedvetek, írjatok. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Millió puszi nektek. Sziasztok!